Mi van? Mindjárt itt vannak a vendégek! Lemennél kérlek a boltba? Jól van! Bubis víz, süti, faszomnak kell ez! Segíts nekem! Melyik sörnek van a legmagasabb alkoholtartalma? Jó választás! Dóra, nem vagy elég idős, hogy ezt megvedd? Na ne bassz! Dóra, kérlek, ne, ez rossz ötlet! Szuper, most már mehetünk is! Hé, te meg hová mész? Segíts nekem ismét! Mondjátok hangosan! Hol van ez a kurva térkép? Oh yeah! Térkép, mondd, hol találom a haveromat, Markuszt. Mindig feltart. Én nem is tudom, Dóra. Oké. 12. kerület a Dzsungelbunkerben. Mire várunk még? Kalandra fel, ha már én vagyok Dóra a felfedező. Hey, segíts nekem! Peti vagy Marian? Nincs jelentősége? Itt az idő ellopni pár szűzességet! Swiper, ne lopkodj! Swiper, ne lopkodj! Már elkéstél. Ó, ez az! Bárcsak Cheesy is itt lenne, hogy lássa, milyen nagyra nőtt a kislányunk. A majmok aranyosak kicsiként, de Cheesy már túl nagy. Hát, szia, Cheesy! Atyapa! Takarodjon onnan! Lőni fog! Úristen! Dóra, lassan a tetőről, bazzeg! Bárcsak tudnék repülni. Szerintetek tudok repülni? Sosem hallottalak titeket! Ez a műsor egy hazugság! Juhú! Úristen, nem fasz! Érte a medencét?